halni kár! Ezért érdemes itt maradni. Kolozsvári Magyar Napok. Király! Augusztus 13 és 20 között. Fellépnek Presser Gábor és Zsuzsa Magdi, Neuton Familia, Hobó és Bandája, Edda, Hooligans és még sokan mások. Találkozunk Kolozsvár főterén és a Farkas utcában. Szép város Kolozsvár, én ott lakom a Szamosnál. Kövesse a Kolozsvári Magyar Napok eseményeit minden hétköznap 4-től 5-ig a Román TV kolozsvári adóján a nyáridőben. Jó napot kívánok, ez itt a nyáridő. Továbbra is a Kolozsvári Magyar Napok eseményeiről számolunk be. Mai meghívottaink is az ott zajló rendezvényekről beszélnek. Arra hívják fel az önök figyelmét, hová érdemes ellátogatni a hétvégén, milyen programpontok ígérkeznek érdekesebbnek. Mai adásunk rövid tartalomismertetője következik. Hamarosan jelentkezik a Farkas utcai Romkertből Spitzer Judit, aki a Gyergyó-Szentmiklósi Csabafiak hagyományőrző csoport fegyver bemutatójára invitálja önöket, majd szó lesz a szombati sütés-főzésről, a kolozsváriak sütnivalójáról. Az Apácai Liceum udvarán Kisbudai Tibor hobbiszakács elkészíti a kolozsvári magyar kolbászos óriás lecsút. Erről kérdezem őt később a stúdióban, aztán Spitzer Juditot kapcsoljuk ismét, aki az 5 órakor kezdődő Kolozsvári Magyar Vívók az Olimpiai Mozgalomban című eseményt harangozza be. A filmes napokról is beszámolunk, ugyanis kollégáink filmjeit vetítették tegnap este a Tranzitházban, tartsanak velünk, ha tehetik 5 óráig. Most pedig kapcsolunk a Farkas utcai Romkertbe, onnan Spitzer Judit kolléganőm jelentkezik. Honfoglaláskori viseleti és fegyver bemutató, ez áll a programban, de biztosan több is elhangzik, és látszik majd a következő percekben. Szervusz, Jutka! Szervusz Tibor, jó napot kívánok, köszöntöm a nézőket innen a Farkas utcai Romkertből, Tölgyesi Bélával, a Csabafiak Hagyományőrző Egyesület tagjával. És hát több száz érdeklődő gyermekkel. A gyermekek reggel óta előzönlik a Romkertet. Jó napot kívánok, Tölgyesi Béla. Mivel tudják ide csábítani ezt a rengeteg gyermeket? Jó napot kívánok. Hát a gyermekeket most jelenleg 3 foglalkozásra tudjuk ide csalogatni, úgy mint íjászat, láncsadobás és csatakereszthaigálás, valamint látható fő van állítva egy jurta, és a jurtába is be lehet jönni, be lehet ülni, ki lehet próbálni, ha valaki érdeklődik, akkor el is meséljük, hogy valamikor régen hogy is lehetett, mint is lehetett. Mikor jött létre, hogyan alakult a Csabafiak Hagyományőrző Egyesület, és hát itt inkább az a kérdés, hogy miért éreztétek fontosnak? A Csabafiak Egyesület Gyergyó-Szentmiklóson jött létre, én is gyergyó-szentmiklósi vagyok, és azért hoztuk létre, vagy azért ültünk össze úgymond a fiúkkal, mert hasonló érdeklődési körünk van, és akkor azt mondtuk, hogy ezt egy picit szervezettebb formában jobban lehetne csinálni. Nekem volt egy jurtám, az egyik barátomnak vannak lovai, akkor egy harmadik barátunk, ő értett a történelemhez, a fegyverekhez. Tehát adott volt a lehetőség. Igen, tehát meg volt szinte minden, csak erőnket kellett volna egyesíteni. És akkor leültünk, egyesítettük, ez 2002-ben volt, és akkor utána rendszerestettük az edzéseket, rendszerestettük a találkozásokat, és egy idő után, akkor utána bemutatókat is lehetett már bevállalni, már annyira mentünk, hogy akár el tudtunk mesélni dolgokat lovakról, jurtáról, ijászatról, és akár a történelemről. És úgy érzed, ezzel igazán meg lehet fogni a gyerekeket, érdekli őket, és azon kívül, hogy szórakoznak, jól érzik magukat, miért jó ez számukra, miért jó az ősi harcművészetek megismerése? Hát
Egyrészt ugye az ismereteiket is fejleszti, tehát hogy szellemi tudást tudnak összegyűjteni, de ugyanakkor, amikor ezekkel az eszközökkel, fegyverekkel, akár állatokkal, lovakkal bajlódnak, foglalkoznak, akkor különböző képességeket fejleszt ez a dolog, úgy mint koncentrálás, úgy mint kézügyesség, úgy mint egymásra való figyelés, hogy most vigyázzunk, hogy egymást a lándzsával ne koppantsuk meg, vagy hogy most nem futunk mindenki nyílvesszőt szedni, hanem sorban, most én, most te. Tehát fegyelmet, rendszerezettséget, tehát ilyesmi dolgokat fejleszt a gyerekbe, és olyan módon fejleszti, hogy közben szórakozik, közben kikapcsolódik, közben jól érzi magát. A hátad mögött látható jurtát ugye te készítetted is, jól tudom, hogy ez volt Erdélyben a harmadik jurta? Igen, ez Erdélyben a harmadik jurta volt, ami elkészült 2005-ben, azóta több készült el. Az első kettőnél ott úgymond bábáskodtam, tehát hogy tanultam én is a mesterséget. Olyan emberek készítették az első kettőt, Gyergyó Remetén meg Sepsi Szentgyörgyön, akik kirgiz mesterektől, tehát jurta készítő mesterektől tanulták a szakmát, és akkor hazajöttek a képzőből, a táborból, és úgy döntöttek, hogy ők is készítnek egy ilyen hajlékot, vagy más szóval jurtát, vagy sátrot, vagy kerekházat is lehet mondani, és akkor, amikor én segítettem nekik, akkor eldöntöttem, hogy ha szakadt, egy életem, egy halálom, egyet én is készítek magamnak, mert annyira megtetszett formája, berendezés, minden. Meddig lehet meglátogatni, illetve egész nap látogatható ez a jurta, és mi történik benne? Hát a program a jurtában és a jurta körül, amint más kifüggesztett plakátokon is látható, hát az úgy van, hogy 11-től 2-ig, 2-től 3-ig ebédszünet, és 3-tól este 6-ig. De hogyha valaki esetleg korábban ér rá, mert munkába kell menni később, vagy munkába van 6-ig, és akkor később tud idejönni, egész nyugodtan jöhet, azon kívül is. Milyen fegyvereket használnak itt? Ezt kellene bemutatni. A fegyverek itt, amiket használnak, és amiket mi is használunk, most jelenleg így van, tehát ami az alapfegyver volt őseinknél, és amitől rettegett egész Európa, és még imáikba is befoglalták egyes népek. Hát az így, a vesszők, a nyílvesszők, a hozzátartó lövedékek, tehát azt ki is lehet próbálni. Azon kívül van a lándzsa, ami félig ilyen távolható, de félig közelharci fegyver. Hát ugyanakkor lehetett mint botot is használni, de el is lehetett dobni. Azon kívül van a csatakereszt, ami nem kimondottan honfoglaláskori, hanem későbbi a keresztes háborúk idejéből maradt fent. Mi elhoztuk azért, mert érdekesség, szeretik a gyerekek. Van szabjánk, amit szintén meg lehet nézni, tehát szintén honfoglaláskori eszköz. És meg lehet még nézni, kézbe lehet venni a fokost, ami nagyon ügyes fegyver volt akár szabjával, lándzsával szembe. Kíváncsi vagyok, mi a legnépszerűbb a gyerekek körébe? Hát a gyerekek körében, ami nagyon népszerű és nagyon bejön, és én ahogy észrevettem, az a szabja és a kard. Tehát ez, hogy fényes, hosszú, és akkor tényleg, és rendes, élő, tehát nem játék, hanem valódi, és akkor, hogy ilyen nehéz, és így, úgy, mozgatható. Tehát ez ami a nyerő. Pedig én az íjra tippeltem volna. Hát az íj az már annyira ismert kezdett lenni, tehát itt rendezvény, ott rendezvény, itt vásár, ott vásár, tehát hogy már annyira hozzáfértek az emberek is, nagyon sok embernek van otthon is, magánemberként, függetlenül egyesületektől, meg harcművészetektől, és az már ismerős. Tehát sokszor jönnek a gyerekek íjazni, és akkor mondják, hogy hát otthon mi is lőttünk, vagy nem tudom hol lőttünk, az iskolával lőttünk, de a szabja az még mindig. Én szeretném, ha bemutatnád a viseletet, ami most rajtad van, de meg is lehet mutatni. Hát akkor kezdeném úgy, hogy fentről lefele. Jó. Hát a fejemmel van ez a süveg, tehát a csúcsos fejfedő lófarokban végződik. Hát ez igazi lósörény? Ez igazi lófarok. Lófarok. Tehát a sörény az egy picivel rövidebb, tehát ez igazi. Jó, erős,
sokan meg is szokták kérdezni, hogy talán az én hajam, mondom, nagyon szeretném én is, ha volna ekkora hajam. Viccesen azt szoktam mondani, hogy az a bajuszom volt, mielőtt mentem volna katonának, levágtam is kölyde főket. Hát ez a süveg, ez báránybőre van itt kívül védve, akár ellátva. Hát ilyen melegben is nagyon jó, mert az ember úgymond beleizzad, és utána nedvesen tartja fejét, olyan, mint egy nedves ruha lenne rajta. Tehát ez a süveg. Ez hihetetlen, bocsánat, én csak csodálkoztam, mikor ebben a hőségben ilyen öltözetben láttalak. Tehát nem meleg. Hát addig meleg, amíg mondom, az ember beleizzad. És akkor utána, tehát ilyen vizes dologként működik, úgy akár, hogy az arabok a sivatagban, de megnézzük a mongolokat, ők sem járnak derékig mesztelenül, hanem ők is tetőt talpig fő vannak öltözve, meleg nap, szél ellen, így védekeznek. Itt lefele tovább lehet látni ezt a ruhadarabot rajtam, ezt szép magyar nevén dolmánynak hívjuk, hosszú ujjú, tehát a honfoglalás korában rövid ruhadarabunk, rövid ujjú ruhadarabunk nem volt, ez a dolmány. Ez övvel van ellátva, van egy ilyen széles öv, amit manapság a csángók használnak, tehát hogy meg van maradva, és erre jön rá ez a bőr. Bocsánat, az övnél maradnék, ezt honnan szerezted be? Csángó földről? Ezt igen, ez külső rekedcsémből van, és amint a színe is mutatja, most már ott is elment egy kicsit az ízlésvilág, meg a színvilág, tehát nem a hagyományos színek, mert itt bejön a narancssárga, meg rózsaszín, meg ilyen-olyan, de hát ehhez lehet könnyebben hozzájutni, és azért van ilyen. Erre jön rá a bőröv, amire különböző használati eszközök kerültek. Úgymint van itt egy ilyen kis bőrerszény, tehát ebben ilyen apró dolgokat, akár pénzt, ilyen apró dolgokat tartottak. Itt van egy ilyen kis edény. Ez mire szolgál? Ezt ivásra használták, szép magyar nevén ivócsanak. Hát azt szokták tőlem kérdezni, hogy talán biciklicsengő, mondom, ne bicikli, ez ivóedény. A másik oldalon van itt egy ilyen tarsoly, ebbe kerültek a tűzgyújtó, tűzcsiholó eszközök, fenőkő. Ez bőrfém ötvözete, igen, ha jól látom. Bőr és réz ötvözet. Ez most nem lényeges, hát ez az övre, és akkor ide került balkész felől az ítegez, tehát a jobbkezes ijászonnal az ítegez, a nyílvesszők és a szabja. Tehát ennyi került akkor, amikor harcba vonultak a harcosok. Tovább lefele itt van a bő nadrág, és a szára az csizmába van becsiptetve. Csizmába végződik. Köszönöm szépen, Tölgyesi Béla, még arra lennék kíváncsi, hogy most a kolozsvári magyar napok alatt mikor látogatható itt a romkertben ez az aktivitás. Ezt az aktivitást a mai naptól kezdve, tehát ma délelőtt kezdtük, egészen vasárnap estig lehet látogatni. Hogyha a kapu nyitva van és itt vagyunk, akkor bármikor reggeli 11 órától este 6-ig, de mint mondtam, hogyha valaki később ér rá, vagy korábban, akkor kapun be tud jönni, akkor szívesen látjuk akkor is. És azt sem elhanyagolható, hogy kivilágított jurtába is beülhetnek este. Igen, tehát akit hajt a kíváncsiság, az este beülhet egy kis lámpafénynél, kis beszélgetésre, érdeklődésre, kérdezőiskedésre. Esetleg, ha ő valamit úgy gondol, hogy másképp tud, vagy másképp gondol, szívesen látjuk, meghallgatjuk, megvitatjuk nézeteinket, és akkor levonjuk a közös tapasztalatot, meg egy nevezőre próbálunk jutni. Tölgyesi Béla, nagyon szépen köszönöm, hogy időt szakított ránk. Nagyon szépen. Kedves nézőink, én a mai nap folyamán még jelentkezem, a későbbiekben, hát nem innen a Romkertből, hanem a Farkas utcából. Most a kolozsvári stúdióban a szó Fekete Laki Tiboré. Nem szépen, Jutka, valóban később újra kapcsolunk, úgyhogy találkozni fogunk. Időközben megérkezett a stúdióba Kisbudai Tibor, akit korábbi műsoraimból nyilván jól ismerhetnek a nézők. Szervusz, Tibor! Szervusz, Tibor! Drusszák egymás között. Köszönöm, hogy elfogadtad a meghívást. Azt tudjuk a programfüzetből, hogy a Zapáncai udvarán egy nagy magyaros kolbászos lecsó készül. Úgyhogy erről beszélgetnénk, hogy hogyan áll ez össze, és hogy mire lehet számítani. Holnap reggel, 9 órakor megkezdődik az égők szétosztása az odalátogatók és főleg a versenyzők részére. Eddig úgy tudom, hogy 18 csapat beiratkozott, lehet, hogy lesz 19-dik, még most győzködök valakit, hogy hát ha neki sikerül elérni Kolozsvárra, és akkor megvan a 19-dik is.
gőzöm nincs, hogy miket fognak főzni a versenyzők, és itt rögtön egy zárójelet is nyitnék, hogy mitől verseny, amikor nem verseny. Gergely Balázsra, Sánta Leventével abban próbáltunk egy közös nevezőre jutni, akkor most minek nevezzük ezt, és én kitartottam amellett, hogy ne legyen zsűri, ne legyen, egymásnak vagyunk ott igaziból a zsűri, mindenki megkóstolja a másikét, óriási tapasztalatokat vonunk le, a tavalyi akció, ugye, hát a rádiósok azok, még a mai napig is mindenkinek mesélem, a rádiós laskájukat, az egy szenzációs... Miért volt ez? Hát jó, gondolj, rádiós laska, szóval nagyon jó volt. Azon kívül mindenki nagyon finom, és az benne az igazi, hogy ezt megkoronázza egy hatalmas közös lecsó. A lecsó ugye az egy akár filozófiának is mondható ebbe az évben, a tavaly az összefogás lecsója, most meg lecsó akadémia. Én úgyhogy most már akadémikus is lettem hirtelenében. Mi kerül bele? Egyrészt az, amit mi hozunk, mindenkit szeretettel bíztatok, hogy hozzon igenis paradicsomot, paprikát és hagymát, mert ugye ez a három alap anyag, ami egy igazi lecsóba belekerül. Onnantól kezdve természetesen a szalonna kihagyhatatlan, a legjobb minőségű füstölt szalonnákat várom mindenhonnan, ha lehet mangalicát is tessék hozni nekem, és a jó zsíradék után, aztán, hogy a végén még mi kerül bele, a legnagyobb, az ami a tavaly is ott volt, a nagy siker, a nagy bomba, a tuti, hogy Magyarországon úgy tartják, hogy az igazi lecsó az egy magyar lecsó, magyaros lecsó. Annak azt mindenki egyetért abban, hogy a debreceni lecsó kolbász az az igazi. Na most ezért megint Debrecenből rendeltünk debreceni lecsó kolbászt, és azt koronázza meg. Azon kívül aztán természetesen, amit hoznak bele, tudnék, nem utána olvastam, hogy az igazi lecsókészítők, a nagy emberek, azok miket tesznek a lecsóba, elképzelhetetlen mennyiségű szóval mindenki, amit tud, az beletesz. A lecsó, hát arról nem kell külön mesélnem, ugye, hogy az majdnem mindegyik népkultúrájában megvan, gasztronómiai kultúrájában megvan, természetesen más néven emlegetik, de az alapmozgás az ugyanaz. És kolbász, az milyen darabokba kerül bele, bele fogjátok szeletelni? Inkább megmutatom, ekkora darabokra. Vagy pedig egység. Az az igazi, én úgy szoktam, hogyha otthon készítek, vagy baráti társaságban, akkor azokat én előzőleg mindig megpirítgatom egy picit a kolbászokat, valahogy nem fő annyira szét, jobb az íze, itt holnap majd elválik, hogy lássam, hogy hány segítségem lesz, hogyha lesz idő ezeket külön, mert az egy macerás dolog, hogy felvágni, utána megsütögetni, kiszedni, valamilyen tartani egész addig, ameddig a csodás lecsók elkészül. Ezekben a megaprodukciókban engem az izgat, igazából a konyhaművészetben is az, hogy a korrekt mértékvétel, hogy miből mennyi, és ugye erre nincs feltétlen szabály. Én azt láttam, hogy a jó szakács azt mondja, hogy körülbelül ennyi kell, de hogy az ennyinek a kitapintása, hát ott van valahol a művészet. Most hogy történik ez egy ilyen nagy tál esetében? Hogy tudod belülni, hogy miből mennyi kell ahhoz, hogy összeálljon valami, ami ehető? Ez egy igaziból nagyon jó kérdés, és egyre többen teszik nekem fel, mert ugye 3 éve én állandóan ilyen óriás mennyiségű ételeket főzök. Különböző rekordok. Különböző nemzetközi rekordok, világrekordok. Teljes mértékben igazad van, hogy ez nem patika, hogy ott milligramra kiszámoljuk, mert nem is lehet. Természetesen minden receptet le lehet írni egészen pontosan milligramra átszámítva, de az soha nem lesz ugyanaz az étel. Hát biztos, bizonyára mindenki kóstolt paprikákat. Hát hányféle paprika létezik? A rendes paprikát egyszerűen megszagolja az ember, egész más illatok jönnek elő, a fokhagyma. Aki török vagy kínai fokhagymát használ, annak soha nem lesz olyan az étele, mint aki a helyi. Egyébként nagyon macerás kis ekkora fokhagymánkat, annak meg a hagymának hányféle típusa van, hány elképzelhetetlen mennyiségű ízvilág. De ezt valahogy harmonizálni kell, és ez semmi más, mint az én orrom, eléggé szépen fejlett példány, hogy az, aki ízlelem, kiszagolgatom ott, és akkor eldöntöm, hogy ebből ennyi a tavaly például. Hagymából maradt meg, abból nagyon bőkezőek voltak az emberek, és maradt meg vagy 4-5 kiló, de a többi az mindent belekerült a lecsóba. Csaba, mit főztetek? Lecsót, az összefőztetek. És mindent eldöntöttük, hogy ez most már hagyományá válik, és akkor majd azon fogunk vitatkozni, hogy melyik évben volt az
a legjobb lecsó. Tavaly volt ugye az összefogás lecsója, az idén az Lecsó Akadémia, jövőre majd meglátjuk, de lecsó lesz. Hát ha lehetne ezt dokumentálni, de ez valószínű csak az emlékezetben marad meg, ha egyáltalán tudunk arra emlékezni, hogy ízben mi hogyan alakul. Te egyébként emlékszel az ízekre? Én igen, tudom, hogy ezt most megint olyat mondtam, hogy ezzel lehet aztán csámcsogni, de valószínűleg, hogy azon kevés tehetségeim közé ez az egy benne van, hogy emlékszem ízekre, emlékszem illatokra, és akár több év távlatából is tudom azt, hogy és akkor megkérdezik, hogy akkor te honnan tudod azt, hogy az, hát nem, igazából nem tudom megmagyarázni, de ez az ízlelő bingó úgy látszik elég fejlettek a nyelven, hogy valahogy hátulraktározódik. Valószínű, hogy fontos akkor, amikor az ember megpróbál komponálni, mert hogy valamiféle képzetünk csak kell legyen arra vonatkozóan, hogy amit elkezdünk összerakni, az majd hogyan áll össze ízvilág szempontjából. Lehet, hogy ez is ugyanolyan, mint a zene esetében, hogy lehet, hogy van fülünk hozzá, de nem biztos, hogy emlékezetünkben úgy él az a dallam, hogy tudjunk vele valamit kezdeni. Teljes mértékben így van. A lecsó esetében csak megemlítenék egy érdekességet, hogy még a átkos másik rendszerben Magyarország nagy konzervgyár, azóta hála Istennek idézőjelben mondtam, felszámolták azt is, lecsót szállított a volt Szovjetunióba, ami szintén ugye a múlté. Na most a volt Szovjetunió területén mindenki ismerte a lecsót, úgy is hívták, hogy lecsó, és ezt ők is úgy állítják teljes meggyőződéssel, hogy ez aztán igazi magyaros dolog, ez magyar étel, lecsó. Úgyhogy vagyunk 240 millióan, akik úgy tudjuk, hogy a lecsó az igazi magyar étel. Közben a Tájak, Ízek, Emberek című műsorainkban láthatnak részletet a nézők. Ennek te voltál a házigazdája, vagy, és azt hiszem, hogy nem csak ennek a műsorunknak. Most mit csinálsz ilyen téren? Egy helyi kereskedelmi országos televíziónál külön műsor vezette. Miért látsz ebbe fantáziát? Miért fontos az, hogy a szakácság, a főzés, a kulináris kultúra az ilyen formában is megjelenjen? Drusszám, nagyon jókat kérdezel, igaziból ez egy hosszú beszélgetést igényelne. Hát tömören azért, mert egyik legmostohább területe a mi kultúránknak. Valamitől elfelejtettük azt, amivel igaziból dicsekedhettünk volna. Évekig ugye zászlós volt a magyar gasztronómia, mindenki úgy tudta, hogy a világ öt nagy gasztronómiai folyamatában ott van az ötödikként a magyar is. Ez sajnos nagyon megkopott, nem történt egy egészséges nemzedékváltás, valamitől elkezdtünk össze-vissza irányba haladni, mindenki, ez az a szabadságnak különben a velejárója már mindent teszik, és nem sikerült egy új vonalat behozni ebbe a folyamatba. És ettől elszegényesedett a magyar konyha, és pedig ha visszatérnénk a gyökerekhez, főleg az erdélyekhez, mert ugye ez sokkal színesebb, mint az anyaországéi. Én úgy érzem, hogy iszonyatosan nagy lehetőségek vannak. Én látom azt, amikor versenyeken, külföldön igazi magyar ételt, ez nehéz ezt megmagyarázni, mitől igazi magyar étel az igazi magyar étel, de ha így nevezem el, mindenki felcsapja a fülét. Nyilván, hogy a praxis az ott van mindenkinek a nagymamájánál, lehet, hogy mesterek nincsenek, de valószínű, hogy majd előbukkan ez is, és kimozdul majd a szakácsár, mint mesterség egy olyan irányba, amit te képviselsz jelen pillanatban Kolozsváron. Hát én sok sikert kívánok a holnapi akadémikus lecsótokhoz, mindenképpen ott fogunk az első sorban nyomulni, mihelyt elkészül. Annyit szeretnék még hozzáfűzni, hogy a jó lecsófőzés ugyanúgy, mint egy disznóvágás, egy kis pálinkával kezdődik, majd utána bort kell feltétlenül fogyasztani. Na már itt is összevesztek az emberek, mert van, aki esküszik arra, hogy hát ez egy nem egészen piros étel, és ez természetesen akkor fehér bort. Vannak, akik a rozéra esküsznek, és aztán az igazi vörösbort, az ugye mindenki majdnem hogy egyetért, hogy hát a végén akkor a vörösbor is oda kerüljön. Úgyhogy bátran hozzon mindenki, mert én is hozok. Köszönjük szépen. Köszönöm szépen. Annyit még elmondok nézőinknek, hogy holnap is nyitva a Fesztivál utca, a sütés-főzés a délelőtt folyamán zajlik az Apáczai Liceum udvarán. A kolozsvári magyar adás szerkesztői is jelen lesznek a kolozsvári rádiós kollégákkal együtt, és elkészítik a sajtos puliszkát, amit uborka szezonnal tálalunk majd. Várjuk Önöket kóstolni és beszélgetni persze.
És miután gondolatban jól laktunk, beülhetünk a tranzitházba filmeket nézni, mi is ezt tettük tegnap este. A kolozsvári Magyar Napok keretében már harmadik alkalommal szervezik meg a kolozsvári Magyar Filmnapokat is a tranzitházban. Tegnap este három tévés kollégánk filmjét is vetítették, a filmnézés után a szerzőkkel beszélgettek a jelenlévők. Kötő Zsolt a szerkezet, Bencédi József in memoriam dr. Darkó László című, a kolozsvári festőművész munkássága és emléke előtt tisztelgő portré dokumentumfilmjét, illetve Márkus Etelk a kolléganőnk Borzont 16 című riportját vetítették a szervezők, majd ezután a rendezőkkel való beszélgetése is alkalmat adtak a közönségnek. Márkus Etelka filmje a Borzon 16 szám alatt lakó idős házaspár hétköznapjait vázolja fel, életkörülményeiket, örömüket, bánatukat. Azt hiszem, hogy nagyon sok hasonlóság van a városi ember és mondjuk közöttük, akik el vannak zárva. Tehát szerintem mi látjuk úgy, hogy el vannak zárva. És hát nagyon sok különbség, de talán a különbség a sokkal inkább a keretekben van. Hogy körülöttük nincsenek, hogy esetleg nem használnak internetet, stb., de szerintem az érzésviláguk ugyanaz. Ugyanúgy fáj nekik valami, ugyanúgy féltékenyek egymásra, ugyanúgy rivalizálnak férj és feleségként, ugyanúgy megvannak a gondjaik. Tehát ezért nagyon felszínes, hogy akkor mi a különbség. Tehát abszolút nem úgy mentem oda, hogy akkor most egy ilyen kalitkába bezárt unikum, kell őket mutogatni, tehát itt egyáltalán nem arról van szó. Mégis valahogy úgy egy érdekes helyzet. Természetesen az a legszebb, mikor együtt készíted a filmet azokkal, akikről szól. Tehát például ebben az esetben is, tehát együtt készült, nem volt semmi előkészítve, megbeszélve, forgatókönyv, stb. Úgy, ahogy jött. És ez a szép, vagy mikor előre megbeszéljük, nincsen anyagi lehetőség arra, hogy elmenjünk előre prospektálni, stb. És akkor elkezdünk egyeztetni, de az valahogy úgy kell csinálni, hogy az közös legyen. Tehát, hogyha elmegyek oda, mint na, megérkezett a tévé. Bár sokszor úgy fogadnak, tehát ki kell őket billenteni ebből a szerepkörből, tehát érezzék valóban, hogy ez a miénk. Bencédi József kollégánk dr. Darkó László festőművészről szóló portréfilmje kapcsán már nyilatkozott adásainkban. A közönséggel való beszélgetésen is azt hangsúlyozta, túl keveset tudunk az egykori festőről, annak életművéről. A szomorú az, hogy hát enyhén feledésbe merült, mert elég sok munkát hagyott maga után, de ezek nem voltak sose kihajtva halála óta. Sőt, életében sem volt ki, egy kihajtása volt össze-vissza egész életében. Hát nem volt egy olyan nagyon ismert festő emiatt. És ezen filmmel is szeretném visszahozni a köztudatba dr. Darkó Lászlót, aki azért érdekességenek pluszban, hogy abban az időben egyedüli festő volt, akinek megvolt a doktorátusa művészettörténetből. A kolozsvári Magyar Filmnapok keretében hazai stúdiók terméseit, olyan szakembereket ismerhetett meg a nagy közönség, akiknek filmjeivel találkozott már. A szerzők neve azonban eddig ismeretlenül csengett számukra. Még mielőtt kapcsolnánk a Farkas utcát, nézzünk meg egy rövid részletet abból az interjú fűzérből, amelynek egyik szereplője dr. Urai Zoltán, egykori olimpikon vívó, akivel ma délután 5 órakor találkozhat a nagy közönség a református kollégium dísztermében, felidézni a régi olimpiai szerepléseket. Erről lesz szó a bejátszás után, Spitzer Judit a református kollégium előtti Fesztivál utcából jelentkezik majd. A télivel tálalhatjuk. Dr. Urai Zoltánt köszöntöm itt a Minerva Egyesület székhelyén. Köszönöm szépen, hogy elfogadta a mai meghívást, és hogy a kolozsvári vívás múltjáról és jelenéről beszélgethetünk egy rövid ideig. Ugye ön volt az első romániai vívó, aki nemzetközi versenyről hozott érmet Romániának. Igen. Beszéljünk azokról az időkről, hogyan kezdődött, miért Igen. lett pont vívó, miért ezt a sportot választotta? Hát
Annak az a története, hogy édesapámnak az egyik testvére katonatiszt volt Magyarországon. És a 40-es években meglátogatott minket, és hogy mit hozzon nekem ajándékba, hát én akkor 11-12 éves gyerek voltam, kaptam két sisakot és négy tört tőle ajándékba. És akkor elkezdődött otthon, az udvaron, az osztálytársaimmal a vívás. Persze könyvekből néztük, hogy kell vívni, filmeket néztünk, hogy kell vívni. Tehát elkezdtünk így játszani. Aztán elneveztük magunkat négy testőrnek, ugyebár. És ahogy telt az idő, aztán jött a békei a 45-ös években, és 46-ban május 1-i felvonuláson megláttam a vívókat. Ott volt Gurát Béla, Hinz, a régi nagyok. Oda mentem hozzájuk, és azt mondtam, hogy én is szeretnék vívni. Hol lehet beiratkozni? És így kezdődött a karrierem. Megmondták, hogy hol van az edzése. Piári gimnáziumban volt Ozorai Lajos edző, vezette a vívótermet, és akkor elmentem szépen, és annak idején még tagdíjat kellett fizetni, úgyhogy a szüleim segítettek, és úgy kezdődött el a vívás. Hál' Istennek nem volt hiába való az az udvaron való vagdalózás, mert elég gyorsan bekerültem a fiatalok között az élvonalba. És aztán ugye jöttek a versenyek. Egy évre rá Bukarestben második lettem az országos bajnokságon a fiataloknál. És aztán jött 1954 is a főiskolás világbajnokság, hogyha arról is mesélne nekünk egy kicsit. Igen, hát az életem mondjuk legnagyobb eredménye volt. Nem a legértékesebb, mert volt annál értékesebb is, de életem legnagyobb élménye volt. Tehát a román főiskolás válogatott Budapesten volt, ez 1954-ben. Én mind a három fegyvernemet vívtam, a tört, kardot, a párbaj tört, de a legjobban a tört, az volt a kedvencem. Na, és első nap volt a törvívás, és nagyon jó formában voltam. Köszönet egy Csipler Sándor nevezetű szatmári vívómesternek, aki egy fanatikus valaki volt, azt mondta, Zoli, világbajnokot csinálok belőled, belém szugarálta. Egy órás, másfél órás edzéseim voltak, iskolázás vele, azt hittem, hogy összeesek, de bejött. Megjött az eredménye. Megjött az eredménye. Katonai fegyelem volt a vívóteremben, de megérte. Mert csak úgy van eredmény, ha keményen dolgozol. Ugye kemény munka is volt, de hát kemény munka volt. Szórakozás is volt valamilyen formában, nem? Mert hogyha egy hobbit az ember szeret, az akkor kicsit szórakozássá is válik, és ugyanakkor lehetőségek nyíltak meg önök előtt. Fantasztikus. Tehát az akkori időben, amikor olyan szegénység volt, hogy az embereknek cipőjük nem volt, ruhájuk nem volt, akkor mi igazán nagyon jól éltünk. Nagyon jól éltünk. Milyen emlékei vannak abból az időből erre vonatkozóan, akár példákkal is? Hát, mit mondjak magának? Beszéltünk az előbb is, hogy egy ilyen világbajnokságon vagy az olimpián, miután véget ért a verseny, akkor attól függően, hogy milyen eredményeket értél el, honorálták pénzben. És akkor olyan összegeket kaptunk, amit egyáltalán nem is tudtuk, hogy mire költsük el. Szép volt, jó volt, minden szempontból nagyon jó volt. És mind a mellett, úgy ahogy mondtuk, egy komoly szórakozás is volt, és élvezte az ember. A vívás egy olyan sport, ahol nem csak nekiindulunk, futunk 100 métert, ki tud gyorsabban futni. Játszom az ellenféllel, olyan, mintha sakkoznék vele. Nézem, hogy hol vannak a gyenge pontjai az ellenfélnek. Úgyhogy egy szellemi játék is, nem csak fizikai játék. Ma
Most ismét kapcsolunk a Farkas utcába, Spitzer Judit kolléganőm vendégezúttal Kiéni András sporttörténész egy 5 órakor kezdődő eseményről számolnak be. Lássuk a részleteket. Jutka, átadom a szót. Szervusz Tibor, köszöntöm Önöket, kedves nézőink. Hát ismét innen a Farkas utcából, a Kolozsvári Magyar Napok Fesztivál utcájából. Amint már Tibor is mondotta, perceken belül kezdődik a Kolozsvári Magyar Vívók az olimpiai mozgalomban címet viselő esemény, amelynek meghívottja dr. Urai Zoltán, sugárbiológus. Ő mint volt olimpiai vívó, mint volt olimpikon mutatkozik be, tehát a részletekről Kiéni András sporttörténészt kérdezem. Jó napot kívánok, András! Szeretettel köszöntöm a kedves nézőket. Az idei Magyar Napokra számos sporttörténeti csemegével készültünk. A tegnap megnyitottuk a Kolozsvári Atlétikai Klub Prolab kiállítást, amely itt a Farkas utcában látható. Ugyanakkor a református kollégiumnak a tornatermében egy olimpia történeti kis kiállítás látható. Ma pedig a 2012-es olimpia apropójára egy beszélgetésre hívjuk a kedves érdeklődőket, ahol a kolozsvári vívó sikereket, illetve a magyar vívó sikereket szeretnénk elemezni. Ide hívtuk meg dr. Urai Zoltán olimpikont, hogy meséljen nekünk azokról az 50-es évekről, amikor a kolozsvári vívók annyi szép eredményt értek el. Holnap pedig ugyanitt a református kollégiumnak az udvarán egy kis sétára hívom az érdeklődőket, hiszen 1908-ban dr. Somodi István innen indulva, ebből az iskolából indulva nyert olimpiai ezüstérmet szintén Londonba, és ezt szeretnénk feleveleníteni, hogy milyen is volt akkoriban a kolozsvári sportélet, és hogyan lehetett az, hogy egy fiatal, tehetséges diák az iskola padjaiból kikerülve, még egyetemista évei alatt olimpiai ezüstérmet nyert. Nagyon fontos, hogy elkezdődött az összefogás, most ugye egy kolozsvári magyar sportklub létrehozására. Ki volt a kezdeményező ötletgazda? Gergely Balázs kezdeményezte ennek az egyesületet. Ja, Istenem, bocsánat. Ez a kolozsvári televíziónak egy cukorka? Igen. Köszönöm szépen. Köszönjük szépen. Igen. Gergely Balázs volt a kezdeményezője ennek a sportklub újra alapításnak. Erre nagyon nagy szükség van most Kolozsváron. Úgy érezzük, hogy a gyermekeink 3-4 évesen nem tudnak olyan helyre sportolni járni, ahol anyanyelvükön edzők foglalkozhatnak vele. Az élsportra megvan a lehetőség, viszont az alapfokon, akkor, amikor el kell sajátítani, abban a korban, amikor el kell sajátítaniuk a legfontosabb mozgásokat, a legfontosabb elemeket, akkor nagyon nehéz ezt megtalálni Kolozsváron anyanyelvi szinten. Ennek a projektnek a keretében gondoltuk el ezt a Kolozsvári Atlétikai Klub kiállítást is, hiszen ez egy népszerűsítő akció, hogy milyen is volt ez a sportegyesület 1885-től az első világháborúig, illetve ami sokkal fontosabb, milyen volt a két világháború között, amikor a kolozsvári sportéletnek a reprezentatív egyesülete volt. Azt se felejtsük el, hogy idéntől, ha jól mondom, indult a dribli a kolozsvári magyar gyerekek számára foci csapat. Igen, számos népszerű kezdeményezés létezik, sajnos csak néhány sportágban. Tehát a labdarúgás az rettenetesen népszerű a gyermekek körében. Azt is lehet mondani, hogy létezik sport és létezik labdarúgás. Természetesen ezért a kijelentésemért nem fognak engem szeretni, viszont csak néhány sportban lehetséges ez. Nagyon sok olyan eset létezik, amikor hiányzik az alapfokú oktatás, ezért van szükség egy ilyen sportegyesületre. 1884 és 1945, jól mondom, között létezett Kolozsváron a KAC, a Kolozsvári Atlétikai Klub. Tehát itt komoly hagyományai voltak már a sportmozgalomnak. Természetesen, véleményem szerint a Kolozsvári Atlétikai Klub volt a legreprezentatívabb egyesület. Létezése alatt mindig a legjobb sportolókat és a legjobb szakembereket vonzotta. Külön érdekesség az, hogy itt nem csak országos bajnokok, hanem nemzetközileg híres atléták, vívók kerültek ki ebből az egyesületből. Viszont nem kevésbé fontos elmondani azt is, hogy nem csak ez az egyesület, hanem a kolozsvári korcsolyázó egyletben, illetve az egyetemen is nagyon szép sportélet zajlott. Igen, hogyha már az egyetemet említetted, tehát az egyetemnek is nagyon komoly sporthagyományai vannak, tehát erről azt hiszem órákat lehetne beszélni.
Hát holnap például pont ez lesz az egyik előadásnak a témája, hiszen a Kolozsvári Egyetemi Atlétikai Klub színeiben dr. Somodi István 1980 olimpiai ezüstérmet nyert. Nem szabad megfeledkezni, hogy a II. Világháború idején újra alapították a Kolozsvári Egyetemi Atlétikai Klubot, később pedig a Bolyai Egyetemnek működött nagyon komoly sportegyesülete. Hát egyetértek mindazokkal, akik úgy érzik, hogy a szapiencia bővítésével és a szapiencia fejlődésével egy időben szükség lenne egy olyan egyetemi atlétikai klubra, egy olyan egyetemi sportklubra, amely hasonlóképpen felkarolja mindazokat a magyar egyetemistákat, akik sportolni vágynak. Ez mellékes most, hogy ez Kolozsvári Egyetemi Atlétikai Klubnak, Kolozsvári Atlétikai Klubnak, vagy akár más néven, valamilyen új néven kereszteljük el. A legfontosabb az, hogy egy ilyen magyar atlétika egyesület, egy sportegyesület megalakuljon, amelyet egyaránt támogasson a kolozsvári civil szféra, a magyar civil szféra, illetve a kolozsvári magyar egyetemek. Jelenleg a kolozsvári sportélet, nyilván nem csak a magyar kolozsvári sportolókra gondolok, országos szinten hol helyezkednek el, mégis egyetemi város vagyunk. Milyen sikerrel adunk ki sportolókat? Hosszú időn keresztül számos fiatal tehetség bukkant fel Kolozsváron, amely innen indult és nemzetközi hírnévre tetszett. Sajnos az elmúlt évek azt mutatják, hogy a kolozsvári magyar sportélet hanyatlik. Nem véletlen ez, hiszen 30 éven keresztül az egyetemi magyar oktatást megfojtották, és most is hiányzik ez a része, ez az oktatási rész, hiszen a magyar sport Kolozsváron nagyon gyenge jelenleg. Erre szükség van, ezt változtatni kell, ez mindenképpen erre most lehetőség nyílhat, és erre nagyon nagy szükség lenne. Egy példát említsek csak, a kolozsvári magyar atléta teljesítette az olimpiai B-szintet az idén, és mégsem engedték ki az olimpiára, helyi sportvezetők vállat vontak, hogy hát miért akar, miért fontos ez. Hát talán éppen ezért szükséges ez a Magyar Sportegyesület, hogy a saját sportolóinkról mi gondoskodhassunk, és ilyen esetekben mi segíthessünk rajtuk, hogy olimpiára eljussanak. És most már csak csemegeként a közkedvelt foci csapatunk, a CFR-nek is most már van magyar játékosa, ugye? Állítólag lassan kettő is lesz. Egy játékos most már van. Nem az a fontos, itt az eredmények a nagyon fontosak. Tehát most már bátran azt mondhatjuk, hogy a labdarúgás a mai világban egy üzlet. Tehát, hogy kik jönnek, az lényegtelen, hogy azok magyar játékosok, portugálok, románok vagy éppen japánok. A lényeg a sikerekben rejlik, és ez a szép, hogy ennyi bajnoki cím és ennyi szép siker született az elmúlt években. Van esély arra, hogy a következő olimpián kolozsvári is sportoló is induljon? Remélhetőleg igen. Kolozsvári sportoló már nyert az idén olimpiai érmet. Igaz, hogy Kolozsvárról indult, és Tasnádi István olimpiai ezüstérmel súlyemelő felfedezetje volt. Besztercei színekben került az olimpiára, szintén kolozsvári színekben pedig a Cselgáncsózó, most meg nem mondom hirtelen a nevét, olimpiai ezüstérmet nyert. Fontos lenne az, hogy ismét magyar indulók legyenek. Tehát, hogy Kolozsvárról legalább három magyar olimpiai indulót köszönhessünk. Nem is 2016-ban, de 2020-ban biztos. Így legyen, Kiírni András. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Kedves nézőink, hát már ennyi volt a Farkas utcai fesztivál utcából, de ígérem, hogy hétfőn ismét jelentkezünk élőben, akkor már hát a zárógála előtti eseményekről és a főtérről. A szó a kolozsvári stúdióban, Fekete Laki Tiboré. Jutka, további jó szórakozást kívánjuk a Fesztivál utcába, mi pedig egy telefonos beszélgetéssel folytatjuk. A Bálványos várajai polgármesterasszony Muresán Ildikót köszöntöm, aki a hétvégén zajló falunapokra hívja meg nézőinket. Jó napot kívánok, milyen programmal várja az érdeklődőket? Jó napot kívánok, nagyon gazdag programmal. Szombaton sporttevékenységek vannak gyerekeknek, férfiainknak, a vasárnapi az jóval gazdagabb. Reggel 9 órakor kezdődnek a programok, lovas szekerek, lovasok felvonulása, körülbelül 60-70 fiatal végigjárja a falut énekelve, hívogatva, csalogatva a falu lakosságát az eseményekre, a programokra. Aztán 11 órakor egy nagyon szép ökumenikus istentisztelet, kórusokkal, fúvó zenekarral, utána pedig egy hivatalos megnyitó, 13 órakor körülbelül koszorúzási ünnepség van, amelyen nagyon szép első és második világháborús énekeket tanultunk meg a hagyományőrző csoporttal, hiszen hónapokkal ezelőtt elkezdtük a készülődést, délután pedig 5 órától előadás helyi és meghívott csoportokkal.
este pedig 10 órától koncert, László Attila koncert, utána pedig tűzijáték és bál élőzenével. Úgyhogy nem csak Kolozsváron zajlik az élet, hanem Kolozs megyében egyébütt is. Ez a hányadik alkalommal megszervezik? Ez idén a 8., amire még fel szeretném hívni a figyelmüket. Nagyon szép két gyönyörű kiállításunk van, az egyik helyi dísznövényekből, a másik körülbelül 100-150 dísznövény kiállítva, a másik pedig régi lakodalmas bábokat készítettünk, embernagyságú bábokat, és különböző pillanatok a régi lakodalomból felevelenítjük őket, amit érdemes lenne megnézni, és mindenkit szeretettel várunk. Hát nagyon sok sikert kívánok hozzá, meg jó időt, köszönöm szépen az előzetest. Én is köszönöm a lehetőséget, viszont hallásra. Szombaton délután 2-től az alternatív gyógyászati a főszerep a kolozsvári Magyar Napokon. Jelen lesz Tőke Zoltán hangterapeuta is, aki a tibeti hangmasszázs gyógyerejeit mutatja be. Következő kis riportunk is erről szól, tekintsék meg. Az itt látható Tibetben készült fémtálak a rezgések szempontjából helyettesíteni tudnak egy teljes szimfonikus zenekart. Legalábbis ezt vallja Tőke Zoltán magyarországi hangterapeuta, aki elmesélte nekünk ennek az új gyógymódnak a történetét. Elmondása szerint a hangok, a rezgések pozitívan befolyásolják az emberi szervezetet, és mindenféle betegséget gyógyítani tudnak. Erre legelőször Peter Hess fizikus jött rám, aki Gert Wegner zenekutatóval közösen talált rá ezekre a zenekar helyettesítő tálakra Nepálban. Minden keleti dolgot nyugatról importálunk. Ez is így történt. Peter Hess fizikus kísérletezett a hangok hatásával az emberi szervezetre, és egy idő után rájött, hogy hogyan hatnak, és hogyan lehet helyrehozni azt, ami elromlik. És arra a következtetésre jutott, hogy kellene egy filharmonikus zenekar egy ember kezeléséhez. A filharmonikus zenekar azonban túl költségesnek bizonyult, ezért alternatívát kerestek. Tibetbe találtak ilyen tálakat, elvitték Németországba, és akkor jaj, de jó, ezt majd itt nagyiparba is tudjuk gyártani. De ez nem jött össze, ugyanis a kohó mérnökök nem tudták megfejteni az összetételét. Hát akkor újra föl a túrabakkancs, és séta keleten. Nepálba találtak egy 95 éves öregembert, aki emlékezett az ősi elixírre. Ezt Peter Hess egy isteni sugallatnak, intésnek fogta föl, és azt mondta, hogy jól van, akkor ezek gyártódjanak ezután is ott keleten és kézzel, hogy ne rontsuk el azt, ami nagyszerű. Ezek a hangterápiához szükséges tálak ma is Tibetben kézi munkával gyártódnak, a legenda szerint 12 féle nemes fém ötvözetéből készülnek. Minden tálon nagyságuktól függetlenül 5 ember 35 órán át dolgozik. A legrégebbi ilyen hangtál 8000 éves. Tartalmazza a bolygórendszerünk asztrológiai sajátosságát, tehát a napot ugye az arany képviseli itt a tálba, a holdat az ezüst, a vénuszt a réz, a marsot a vas, a merkurt a higany, és aztán jönnek ugye a nagyok, a nehezek, a cink, az on, ólom. És van benne valami, amit Nepálba meteorfémnek neveznek. Ezeknek a tálaknak a segítségével végzik a szakemberek az úgynevezett hangmasszást, vagy a hangterápiát. Valóban a hangok át tudják masszírozni a testünket, és egészen mély sejtszinten. Példát mondok, egy órás talpmasszást tudok helyettesíteni talpon a tálakkal 2-3 perc alatt. Tehát ennyire hatékonyak a rezgések. A hangmasszázssal salaktalanítunk, energetizálunk, átalakítjuk a hangulatunkat tulajdonképpen.
Amint azt Tőke Zoltán elmondta, az emberi betegségek természetüknél fogva pszichoszomatikusak. Tehát egy ilyen masszázskor először a betegség okát próbálják megkideríteni. A megbetegedett szervünk vagy testrészünk rezgése a normálistól eltérő. Ha a megfelelő frekvenciájú tálat ráhelyezik és szakszerűen kongatják, az elferdült rezgéseket helyre lehet állítani. Kedves nézőink, adásunk hátralevő perceiben a tegnap esti Edda koncert hangulatából idézünk fel néhány mozzanatot. Óriási tömeg volt a téren, a szervezők becslése szerint akár 20 ezer emberről is beszélhetünk. Ne feledjék, a hétvégén számtalan program várja önöket a kolozsvári Magyar Napokon. Ma este 8 órától a Neuton Familia koncertezik a főtéren nyilván. Szombaton este Presser Gábor és Rúzsa Magdi várja önöket, vasárnap pedig Fergeteges Táncál szintén a főtéren. Tehát van miből válogatni, használják ki a lehetőségeket, és szép hétvégét kívánok hozzá! Kimondottan, de szeretem az Eddát. Én általában mindenféle zenét szeretek, és akkor, hogyha, tehát az Edda az tényleg nagyon jó, klasszak, úgyhogy ezt meg kell hallgatni. Mik a kedvenc számai tőle? Vagy úgy általában kedveled az összeset? Általában kedvelem az összeset, nincs ilyen, hogy kedvenc szám. És hogy van veled a... Nem értem. Kedveled az Eddát, vagy? Hát igen, a magyarokok, rock zenekarok között az Eddát is kedvelem, a klasszikusok között, de szeretem. Most direkt az Eddára jöttetek, vagy? Igen, tényleg ezért jöttünk, dolgoztam egész 6 óráig. Én nagyon örvendek, voltam a tegnap Hobón is a lányommal, jövünk holnap is. Nekem nagyon tetszik. Milyennek tűnik az idei koncert felhozata? A jobb, mint a tavaly? Gyengébb, mint a tavaly? A jobb. Tehát a múlt évben Kolozsvárt voltam, de nem is kaptam el, hogy mi történik. Tehát valahogy, tehát akkor biztos nem volt olyan jó, mint az idén.
az Eddára jöttünk le. De tulajdonképpen szinte minden koncertre lejövünk így esténként, úgyhogy meg vagyunk elégedve a felhozatallal. Hát én tavaly nem voltam, úgyhogy mi barátnőmmel jöttünk ki az Eddára, de nekem úgy, ahogy belenéztem a program füzetbe, tetszik. Az Eddát mint olyat kedve? Nem. Az Eddát? Persze. A gyerekkoromban ezekre a nótákra bulisztunk. Kultúra, család, közösség, aktualitás, pihenés és szórakozás nyáridőben is. Nézzék adásainkat minden hétköznap délután 4-től 5-ig a Román Televízió kolozsvári adóján. Nyáridő a Kolozsvári Magyar Adás műsora.